szeretnéd, megkívánsz valamit a vágányról, simán megáll neked az út közepén, és ad. Hát én nem hiszem, hogy erre kell menni. Kapunk el. Szavadika! Most a mai videóban azzal kezdjük a videót, hogy felfrissítjük a fényképezőgép vázat a legújabb verzióra. Hát, ha úgy valamennyit tudunk orvosolni a problémán, mert úgy döntöttünk, hogy itt nem fogunk venni semmit, mert csak 1 év garancia van rá. Hiába valamivel olcsóbb, akkor ez nekünk nem éri meg, majd megvesszük otthon, ami kell, mert ott van rá 3 évünk. Úgyhogy megpróbáljuk valahogy kibekkelni itt ezt, ahogy tudjuk. Kicsit több beállításra lesz szükség, hogy a fókusz beálljon ugye az objektív miatt. Rájöttünk, hogy mivel ez egy 16-35-ös objektív, a 16-on megy rendesen, ott nincs semmi probléma, viszont hogyha 35-re állítod, akkor előjönnek az autofókusz problémák, úgyhogy a 16-on fogunk a többségben videót felvenni majd, és így fogjuk tudni megoldani ezt, amíg itt vagyunk. Ez egy szerencsétlen helyzet, de látjátok, mindenre van megoldás. És 35-ön, hogyha 35-re állítom, akkor valamikor teljesen elsötétül a kép, hogyha így rendesen be van húzva ugye az objektív az alappozíciójába, szóval el van sötétülve a kép, és nincs autofókusz egyáltalán. 16-on meg még valahogy csak-csak előjön, mert kiderült, hogy a boltban azt mondták, hogy valószínűleg érintkezési hiba van, tehát ezt majd szervizbe kell küldeni, és akkor szétszedik, és megtisztítják. Megvannak a szendvicskék, meg a cappuccino, és most szépen visszaballagok a szállodába. Nagyon kis autentikus tájvároskába vagyunk. Szerintem ide nagyon sok turista nem jár. Helyi kirakodóvásárok vannak itt, helyi üzletek. Még járda sincs, hiszen mindenki megy, ahogy tud. Ezt is olyan jó nézni amúgy, hogy a helyi emberek itt szépen élik az életüket, és reggeli forgatag van. Mindenki megy a dolgára. Nézd meg, itt van 2 tálca tojás ráakasztva a motorra. Fasza. Itt vannak a helyi buszok, viszik az embereket mindenfelé. És illat, mindenféle illat terjeng a levegőbe, kellemes jó illat. Azért ez a kocsi jó meg van pakolva a rizssel, azt hiszem. Azt a mindenit neki. Viszik a rizst, meg hozzák. Fene tudja. Az ember már akkor is pakolt, amikor jöttem idefele. Tak városában vagyunk egyébként, és most lemegyünk a Ping folyóhoz. Hú, de halszag van itt. Mert ugye meséltük nektek, hogy ezen a részen nagyon sokan foglalkoznak halászattal, meg mezőgazdasággal, és láttuk, hogy ott arrébb még horgásznak. Egyébként elég sebes folyású ez a folyó. Nézzétek, mindjárt megmutatom nektek. És ott szemben van egy gyalogos híd, az a sárga, az is nagyon jelentős itt a városban. Sokszor tartanak itt bulikat, meg ünnepségeket, kirakodóvásárokat is rajta. Sétálunk itt egyet a körforgásba, megnézzük a helyieket. Ez például itt egy barkácsbolt. Itt van egy utcai járus, ő ugye csak fölpattan a mociára, akkor áll meg tulajdonképpen, amikor akar, beindítja a sütőt, vagy amilyen van, megsüti az ételt, aztán a helyiek, akik itt dolgoznak a környéken, ebédszünetben meg mennek ebédelni. Itt aztán van élet.
Ugye itt sétáltam reggel visszafele, amit mutattam nektek, akkor még ennél is nagyobb forgalom volt. Szerintem itt ezek halak amúgy. Azt a mindenit neki. Vannak itt rákok, kagylók, van itt minden. A halas mellett különböző kis szerelésben vannak finom táj rizsek, különböző fajtájúak. Nézzétek meg! Milyen nagy zsákokban vannak. Azt a mindenit neki. Még ennél nagyobb zsák is van itt mellette. Úristen! Lelassítottunk itt megnézni a szemüveges üzletnek a kirakatát, és a hölgy észrevette, rögtön kinyitotta az ajtót, köszönt, és invitált minket be, hogy menjünk be körülnézni. Itt így figyelnek az emberre. Itt egy bódé, itt például nem tudom, ez kulcsmásoló, hallod? Itt kulcsot másolnak. Akarsz egy jó kulcsot másoltatni, Merci? Azért vannak itt elég jó motorok, például Veszpával is nagyon szeretnek járni, tehát az a fontos nekik, hogy megbízható legyen. Nyilván a japán márkák, illetve ez a Vespa típusú robogó megbízható. Így van, egyetértek. És ott is egy utcai járus a másik oldalon. Eljöttünk Taksin királynak a szentélyéhez. Ez is nagyon szép parkban van ez a szentély, tele fával és zöld felülettel, és előszeretettel járnak ide a helyiek, illetve a tájemberek ezt a szentélyt meglátogatni, hiszen nagyon közkedvelt ez a szentély és spirituális helyszín is, hiszen Taksin király nagy szerepet játszott Thaiföld újraegyesítésében a burmai megszállás után. Taksin király Takváros kormányzója volt, mielőtt hadjáratot indított Ayutthaya eleste után a táj területeknek a visszaszerzésére, ezért a helyiek és a táj emberek is hősként tisztelik őt. És nagyon sokat beszéltünk már Taksin királyról, de ki is volt ő valójában? Ugye azt említettem már, hogy Takvárosnak a kormányzója volt, mielőtt királyi babérokra tört. Ugye ő 1734-től 1782-ig volt király, és az egyik legnagyobb hadvezére volt Thaiföldnek. 1767-ben, ugye miután a burmai seregek elpusztították Ayutthayát, ő egyesítette a táj területeket és a széthullott országot, és visszaverte a burmai megszállókat is, valamint létrehozott egy új fővárost. Thonburiban, az a mai Bangkoknak a területén helyezkedik el, egy hatalmas, nagy és erős hadsereget is épített az országának. A legenda szerint Taksin király szelleme még a mai napig itt lakozik, és védelmezi Thaiföldet, aki pedig ide bemegy imádkozni, az szerencsével és erővel távozik innen. Látjátok, hogy nagyon-nagyon sok kakas van itt, ezeket a hívők hozták ide Taksin király tiszteletére, mert nagyon szerette a legenda szerint a kakasviadalokat, és ezek a kakasok a győzelmet és a kitartást szimbolizálják. De nem csak kakasszobrok, hanem elefánt és lószobrok is találhatók itt, ugyancsak a hívőktől, adományokból kerültek ide, és az elefánt ugye Thaiföldnek az nemzeti jelképe, a bölcsességet és a hadsereg erejét szimbolizálta, a lovak pedig a gyorsaságot és ugyancsak a harci erőt szimbolizálták itt Thaiföldön. És akkor úton vagyunk Chiang Mai felé még mindig, de előtte meg fogunk még állni Lampangban, és most jelenleg Lampang tartományban vagyunk, és itt jobb oldalt az összes hegy meg minden füstbe van borulva, mert sajnos bozott tüzek pusztítanak itt, talán láthatjátok ti is a füstöt, mindenhol ég a tűz. Hatalmas nagy szárazság van itt, és nem bírják megfékezni a tüzet. És ez nagyon szomorú. És nem sokára megállunk pihenni egyet, újra egy benzinkútnál, és még tankolunk is utána. Ez lesz azt hiszem a 4. vagy az 5. tankolásunk. És ugye minden tankolásnál ide az autónak az elejére helyeznek egy táblát, hogy mit tankolsz, és nem szabad se rágyújtani, se telefonálni, meg még valami.
Na, megmutatja. Pont le akartuk takarítani, de nézzétek meg, mondani se kell, ő magától észrevette, hogy koszos a szélvédőnk, már fel is emelte az ablaktörlőt, és jön. Tehát tényleg szó nélkül csinálják. Ők nagyon szorgosak, tehát nagyon kedvesek, szorgosak, annak ellenére, hogy ugye itt nagyon-nagyon meleg van, és az emberek mondják, hogy az a melegebb országokban ott egy kicsit nem lustábbak, hanem kényelmesebbek, úgymond, mert ugye nem bírnak dolgozni a hatalmas nagy forróságtól, csak a reggeli vagy pedig az esti órákban. De ők egyébként még abból se csinálnak problémát, hogy ilyen forróság van, mert ők képesek ilyen forróságba is dolgozni, és gyönyörű szépen, aprólékosan letisztítja a visszapillantót, az oldaltükröt, a másik, szóval le a kalappal előttük, annyira kedvesek és normálisak. Még a hátsó ablakokat tehát is emberiek. Én nem is gondoltam volna. Ez teljesen. Közben elfelejtettem kiszedni a kártyát. Mert te is annyira meg vagy itt lepődve. Hát meg vagyok, mondjuk úgy. Másik néz, nem végzett jó munkát ő szerinte, és most idejött még egyszer itt megcsinálja. Megérkeztünk Lampangba, ami a turisták által kevésbé ismert észak-tájföldi város, azonban annál érdekesebb a történelme. Ez pedig itt a Wat Phra Kaew Don Tao nevű templom, ahol őrizték a Smaragd Buddhát. Ide a belépésért 40 kemény batot kell fizetni. Szavadika! Ez a templom 1000 éves múltra tekint vissza, és a Mon királyság idején építették. Jellegzetes része az aranyfehér színű stúpa, azaz csedi, ami burmai stílusban épült. És ez azért különleges, mert Lampang régen szoros kapcsolatban állt Burmával. És ugye a Merci említette nektek a stúpát, vagy más néven a sedit, hogy mi is az. Ez egy buddhista építmény. Itt láthatjátok, így néz ki, aranyozott kupolával van, henger, kúpos alakja van mindig neki, szimbólumként is szolgál, és szent tárgyakat, ereklyéket, vagy akár Buddha hamvait is tartalmazhatja. És ugye ennél a templomnál egy darab aranyozott stúpa van, azonban van egy másik helyszín, van egy másik templom, ami nagyon egyedülálló itt a városban, mert ott 20 darab is van. De visszatérve erre a templomra, az is különlegessé teszi ezt az egészet, hogy keveredik a táj és a régi burmai stílus, illetve ezek a fafaragások teszik még különlegesebbé. Ti tudjátok-e, hogy mi az a Smaragd Buddha, vagy hallottatok-e már róla? Hogyha nem, akkor elmondom nektek, hogy itt Lampangban is őrizték ezt az alig 66 cm magas Buddha ereklyét, ezt a Smaragd Buddhát, ami egyébként nem is smaragdból van, hanem jáde jegyből, egy egész jáde jegyből van kifaragva. Évente a táj király 3-szor cserél rajta ruhát, az esős, a hűvös és a forró évszaknak megfelelő ruhát adnak rá mindig, a jólét és a szerencse jegyében teszik mindezt, és itt Lampangban is őrizték, ahogy már ezt korábban is elmondtuk nektek. Jelenleg a Wat Phra Kaew templomban, azaz a Smaragd Buddha templomában őrzik Bangkokban, ahova ugyancsak majd el fogunk látogatni, és meg fogjuk nektek mutatni, hogy is néz ki ez a kis Smaragd Buddha. Amúgy a történetéről annyit, hogy időszámításunk előtt körülbelül 43-ban faragták ki, volt Laoszban is, Kambodzsában, aztán ide került Tájföldre, ide hozták, és 1784-ben egyébként itt Lampangban őrizték, aztán első Ráma király uralkodása alatt Bangkokba vitték. Amúgy olyan jó így mezitláb sétálgatni, és egyébként ennek is megvan az oka, hogy miért kell ugye levenni a szent helyeken a cipődet. És azért kell ezeknél a templomoknál levenni a cipődet, mert régen a buddhista szerzetesek is így járkáltak. A láb ugye a testnek a legalsó része, úgymond a legkoszosabb része, és a cipőn a behozott szennyeződések tisztátalanná tennék a szent helyet, és az, hogy te leveszed a cipődet, az az alázatnak, meg a hagyománynak a tiszteletben tartása is. És sok helyre ki van írva, itt is egy táblán, ott is, 4 helyen láttuk legalább, de jöttek a turisták,
ráléptek erre a részre, ugye mi mezitláb vagyunk, és akkor végiggyalogoltak cipőbe. Szerintem ez, hogyha vagy egy országba, akkor ez a tiszteletlenségnek a jele. Te nem tiszteled az ő kultúrájukat. És ez egyáltalán nem egy ilyen emlékhely, hanem jelenleg is működő meditációs központ, és rengeteg szerzetes jár, mint láthatjátok, ide meditálni, illetve szertartásokat tartani. Nem szeretem amúgy én se az ilyeneket, amikor valaki elmegy egy országba, és még azt se lehet mondani, hogy nem tudja, hát ki van írva, és nem csak tájnyelven, és tájírással, hanem angolul, és mindenki tudja, hogy a shoes az a cipő, meg hogy take off, vagy valami. Na mindegy, én nem szeretem az ilyeneket. Jegyet se vettek egyébként, úgy futottak utánuk. Ja, nem is értem az ilyeneket, pedig nem hiszem, hogy 40 baht amúgy ilyen 1 euró, vagy 1 euró, 10 cent, 20 cent bárkit a földhöz vágna. És még támogatod ugye ezt a helyet is, meg őket is. Ezek szegény emberek, szegény, de dolgos emberek. És vidámak, és boldogak, szóval... Nem hiába Tájföld a mosolyország. Call me out, tiger. Call me out, why don't you love? Lift me up high. És nem csak a Sedik miatt különleges Lampang belvárosa, hanem a mögöttem látható tikfa szerkezetes házak miatt is. Nagyon különleges azért, mert rengeteg ilyen házat építettek itt meg a belvárosban ebből a típusú fából. Nagyon időtálló és nagyon drága is. Napjainkban már egyáltalán nem építenek ilyen fából házakat. A felső szinten van a lakótér, az alsó szinten pedig a tulajdonosnak az üzlete foglalt helyet, és ez a típusú fa nagyon időtálló, nagyon jól bírja a nedvességet, a szárazságot, a kártevőknek is ellenáll, és az idő során ilyen gyönyörű, szép aranybarnára változik meg a színe. És most jön a másik különleges látnivaló itt Lampangban, amiről mindjárt szintén mesélünk. Ez nagyon műszálas. Nagyon-nagyon. 10-es skálán 100. És ezeket a lovaskocsikat, azaz a rót máákat a 19. század végén, a 20. század elején hozták ide be Tájföldre a brit kereskedők, és részei voltak a mindennapi életnek annak idején. Ma már csak a turisták használják ezeket a lóvontatású kocsikat, és Tájföldön ez az egyetlen város, ahol a mai napig ennek a tisztelete, ennek a hagyománynak a tisztelete fennmaradt. Szóval, hogyha a lovaskocsit szeretnétek látni itt Tájföldön, akkor ide Lampangba látogassatok el. Itt sétálunk most a folyónak a partján. Eléggé koszos a víz, de rengeteg hal van benne. És ide kihelyeztek ilyen szabadtéri edzőtermet. Ha valakinek kedve támad, akkor ide jöhet. Meséltük nektek, hogy amikor Krabin voltunk, akkor volt problémánk a szállodával, és ezt jeleztük is, akkor, amikor megkérdezték tőlünk a recepción, hogy minden rendben volt, akkor jeleztük, hogy nem volt minden rendben. Aztán a menedzser az nem úgy reagálta le a dolgokat, ahogy kellett volna, szóval egy nagyon bunkó volt, egy utolsó embernek nézett minket, meg úgy is beszélt velünk. Aztán mondtuk, hogy jó, ezt nem fogjuk annyiban hagyni. Írtunk a szállodának is egy e-mailt, aztán a bookingnak is írtunk egy e-mailt, akik azonnal intézkedtek, és jeleztek is, hogy ők se tudtak dűlőre jutni a szállodával. Aztán kértek tőlünk képeket. És ezt ne felejtsétek el, hogyha olyan szálláson vagytok, amiért esetleg többet fizettek, és valami problémátok van, és nem akarnak semmiféle kompenzációt adni, akkor készítsetek képeket, hogy mi volt a probléma. Mi is készítettünk képeket, elküldtük, és akkor utána most jött meg a válasz, hogy kaptunk 80%-os visszatérítést a szállodából, úgyhogy most ennek nagyon-nagyon örülünk, hogy végül is igazunk lett, és igazat adtak nekünk ezzel kapcsolatban. Az a sárga platós autó pedig valószínűleg a helyi járat volt itt, és most tényleg belecsöppentünk a forgatagba. Ez nagyon-nagyon tetszik. Nagyon autentikus, ez is egy különleges hely. Nagyon jó Szeretnél ilyen illat. juice-t inkább? Azt vegyünk, mint smoothie-t? Aha, szerintem igen. Én kérek egy Jó, finom akkor vegyünk juice-t. egyet. Közben jön a kofa. Ott. Most Itt, érkezik. hogyha szeretnéd, megkívánsz valamit a vágányról, simán megáll neked az út közepén, és
Ad. De csak ha kérsz. Ott lötyög a leves. Kézi préselővel fogja nekünk kipréselni a kis a narancsot, ami szerintem amúgy inkább mandarin, mint narancs, de nagyon finom lesz. Mi nem kértünk vele se jeget, se cukrot, élvezni akarjuk az ízét. És akkor ez itt a frissen facsart, 100%-os mandarillé. Narancsléként volt kiírva, de szerintem ez mandarin, mert olyan picikék voltak azok a narancsok. Se cukor, se jég nincs benne, csak 100% cuccocska. Ez isteni. Bármilyen frissen facsart, frissen ledarált, préselt, akármicsodát, kóstoljatok itt meg, jég és cukor nélkül. Oldalon pedig van muszi! Muszi! Muszit akarunk, egész nap erre vágytunk. Átküldjük magunkat az úton. Mennyi a smoothie? Milyen smoothie legyen? Savadika! Ez sima. Is this a smoothie without milk, right? Without milk. Just fruit. Just fruit. Igen, ennél frissebb nem tud lenni. Kapkunká! Most úgy döntöttem, hogy azt én fogom hozni, ezt pedig te. Elkommunizálja tőlem. Nagyon finom, isteni ebben a hőségben. Ezt nem kéred? Azt már nem kösz, inkább ezt. Mert ugye még mindig 40 fok van. Nagyon jó. Az azért hozzátartozik. Nem is kell bele cukor. Ez így jó, ahogy van. És akkor vissza is érünk lassan a kocsihoz. Merci még mindig élvezkedik az ananászos, kókuszos muszival. Amit a legjobban szeretek, kókusz és ananász egy helyen. Nem lett egyáltalán hidegebb. Azóta is 39 fok van. De valami soha nem változik. Hát én nem hiszem, hogy erre kell menni. Tehát megoldottuk ezt a Forgalmi problémát. dugót csináltunk. Jaj, se egy dudaszó nem hangzott el, szépen türelmesen kivárták. Nincs ezzel semmi probléma. Most megpróbálkozok megint jobbra kanyarodni. Ugye nagyon ritka, hogy Tájföldön egy templomban 20 csedi is van. Általában 1-3 szokott lenni, de itt ez rendkívüli látványt nyújt, főleg így naplementében. És ezek ugye ősi relikviákat rejtenek magukban, lehet, hogy éppen Buddhának a hamvait. És a Sao Lang is tájnyelven azt jelenti, hogy 20 csedinek a temploma. Sétáljunk egy kört, és közben láthatjátok, hogy a szerzetes éppen gondozza a kertet. Ugye már nem olyan erős a napfény sem, így nyugodtan lehet locsolgatni. Bevonultunk ezen a vörös szőnyegen, és itt van szembe ez a hatalmas nagy arany Buddha szobor, itt oldalt pedig a szerzetesek szoktak imádkozni, ezen az emelvényen, ahol a háttámlák vannak. És előbb, aki locsolt szerzetes, az kérdezte, hogy honnan jöttünk, illetve mondta, hogy menjünk be nyugodtan, tegyünk egy nagy kört, ott a hátsó templomban is van egy Buddha, és nézzük meg bátran az egész templomkertet. Nagyon-nagyon szép és nyugodt a templomnak a kertje. Minden bokor, meg növény rendezett. De gyönyörű ez a kis templom, itt nézzétek meg, ez a kis szentély ott a kis tavon. Ez annyira jól néz ki.
most beinvitál minket ide a kis templomba. Nem tudom, hogy mit mondott, de mutatta, hogy menjünk, úgyhogy megyünk. Szerintem megengedi, hogy benézzünk a kis templomba. Milyen rendes. És még víziteknős is van, egy kicsi. Előbb meg láttam egy hatalmasat. Ott van a kis víziteknős, de annál sokkal nagyobb, legalább 3-szor akkorát láttam a másik oldalon. Szóval tök jó itt ebbe a frissítő kertbe, ebbe a hőségbe, még így a naplemente után is sétálni, és olyan szép, leírhatatlan érzés. Mercit követi ez a kutya, amióta megszagolta őt, folyamatosan követi. Mindenhova. Bementem a WC-re, bedugta a fejét. Bekukucskát, hallod? Perverz a kutyus. Most már szarik rád. Most meg már zavar, hogy nem érdeklem. De azért érdekled, ahogy sétálunk, folyamatosan jön. Jaj, de jó! Nézzek, hogy élvezi. Szia, kutya! Hoppá, még egyet bukfencezett. És most pedig akkor elindulunk tovább. Megyünk végre Chiang Mai-ba, elfoglaljuk a szállásunkat, aztán elmegyünk egy jó kis étterembe, ahol még nem tudjuk pontosan, hogy hova, de a Google barátunk, és meg kinézzük. Nem bírta ki a bátyja, hogy ne vigye el a bőröndünket, de mindegy. Aztán vigyázzál rá. Segíteni akar. Tudom, nagyon kedves. Csak én megnézek, hogy vettem föl a hátitáskát. Megint kaptunk egy upgrade-et, pedig már előre ugye ki volt fizetve a szoba, és megint kaptunk egy jobb szobát, mint amit foglaltunk. Ez annyira jó itt, hogy tényleg, hogy így foglalkoznak velünk. Nem szabad dohányozni, és nem szabad durján sem enni. Nem akartok, hogy ez az idős bácsi hozza fel a bőröndöt, és annyira kedves volt, hogy megfogta és hozta. Igen. Itt hátul pedig... Nem. És itt hátul pedig van egy medence is, még medencebárral. Chiang Mai-ba érkeztünk most, és egy apartmant foglaltunk magunknak, egy kisebb aparthotelt, és szerintem nagyon jól fogjuk itt magunkat érezni. Van itt egy ablak a kád mellett. Pont most mondtam a Mercinek, hogy innen az ágyból fogom figyelni, hogy mit csinál. Nem ezt mondtad, és akkor itt van ez a szóban forgó fürdőszoba, de van itt egy redőny, amit le lehet húzni, úgyhogy semmi pánik. Hello! Itt van egy kisebb konyhánk, mikrohűtő, mosogató, ide le lehet huppanni. Itt fogjuk megbeszélni, hogy hol fogunk ma enni. Ez az ágy, itt fogunk aludni. És már átmentünk Debilbe, az a baj. Fáradt vagyok. És egyébként ez a hotelszoba 2 éjszakára 64 euróba került. Szóval ez nem egy nagy összeg egyáltalán cserébe, meg egy hatalmas nagy tered van ugye medence a hotelbe, itt van az erkélyed, és közel vagy a belvároshoz, kell ennél több? Szerintem nem. Útközben észrevettünk már, nem ez volt az első alkalom, hogy láttuk, hogy hatalmas nagy óriás plakátok vannak itt, olyan körülbelül 3-4-szer akkorák, mint otthon, mert ugye ügyelnek arra, hogy gyorsan nő viszonylag a növényzet, és az ne takarja el, illetve a forróság miatt is az emberek figyelme azért nem olyan, és ez jobban felkelti az érdeklődést, a figyelmet, hogyha ilyen nagy az óriás plakát. Illetve egyszer se fordult olyan elő, hogy
ilyen nagyon hangosan hallgatta volna valaki a zenét vagy a rádiót az autóban, mert ez is a vallásukkal kapcsolatos, ugye a buddhizmussal, hogy tiszteletbe tartanak másokat, és sokkal fontosabb az számukra, hogy másokat ne zavarjanak, mint hogy ők saját maguk mondjuk jól érezzék magukat, úgymond. Ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk a legközelebbi részben, és a csatorna tagságról se feledkezzetek meg, és ha kérdésetek van, bármikor kommentelhettek, szívesen válaszolunk rá. Sziasztok!